A magyar konzuli szolgálat helyszíni és mobil konzuli szolgálatot biztosít. Ez azt jelenti, hogy abban a három városban, ahol a magyar labdarúgó válogatott a csoport mérkőzéseit fogja játszani, tehát Bordeaux-ban, Marseille-ben és Lyon-ban ideiglenes konzuli irodát, ideiglenes konzulátust hozunk létre, ami azt jelenti, hogy a konzuljaink ott szolgálatot fognak teljesíteni minden nap, 10 és 18 óra között személyes ügyintézésre nyílik majd lehetőség az ideiglenes konzulátusokon. Emellett pedig mind a három helyszínen a magyarok valószínű ott tartózkodásának idejére mobil konzuli szolgálat egészíti ki az ideiglenes konzuli irodát. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy mind a három helyszínen a mérkőzés napján, az azt megelőző napon és az azt követő napon, tehát három napon keresztül mikrobuszos, gyors bevetésű mobil konzuli szolgálatot helyezünk ki. Ami azt jelenti, hogy egy mikrobuszban magyar konzulok a szurkolói zóna mellett, valamint a mérkőzés előtt, annak ideje alatt és a mérkőzést követő néhány órában a stadion mellett teljesítenek szolgálatot, annak érdekében, hogyha magyar állampolgárok konzuli segítségre vagy védelemre szorulnak, akkor egyből elérhető legyen a segítség.